Sziasztok! Ma megnézzük, hogy a szeretett személynek mik lesznek a következő lépései. Ehhez először azt nézzük meg, hogy ő pillanatnyilag hogy van. Mit lehet róla tudni, hogy van ő most? Ha te férfi vagy nem férfi, vagy férfire gondolsz, akkor cseréld meg. Jó? Tehát hogy van ő most? Az, aki a te szívedben van. Nos, ő most áltatja magát, azt hiszem, és fél is, vágyakozik, te fél, reménykedik, egy váratlan örömben, a szerencsében, a jó sorsában reménykedik, és vágyakozik testileg, lelkileg, de lássuk itt az, hogy miért, mivel állítja ő magát, miért van itt a hamisság? Miért van itt a hamisság? Azért van itt a hamisság, mert ő azzal áltatja magát, hogy majd szerencsésen változások következnek be, és ezt egy hírtől várja, ezeket a szerencsés fordulatot, ezt egy hírtől várja, és azt gondolja, hogy ez majd fordítani fog a jelenlegi helyzeten, vagy legalábbis jelentős változás fog bekövetkezni. Lássuk, mi az, amitől ő fél? Ki vagy mi az, amitől ő fél? Hova utazik? Igazából attól fél, hogy nem is biztos, hogy fél, vagy valószínűleg féltékeny is, de attól is fél, hogy az a nő, aki az ő szívében van, az fogja magát és odébb áll. Mert hogy talál magának egy másik partnert, és odébb áll. És ez őt nagyon foglalkoztatja. Lássuk, mit jelent itt a váratlan öröm. Mi okozna számára váratlanul örömet? Ugye azt már láttuk, hogy ő reménykedik egy szerencsés fordulatban, és ezzel áltatja magát, és nem akar szembenézni a tényleges helyzettel, de mi az, ami neki örömet okozna, váratlan örömet okozna? Mi? Neki egy találkozás, egy új ciklus indítása ebben a kapcsolatban, az ő neki nagyon örömet okozna, de sajnos itt konkrétan azt látom, hogy ő igazából csak a fizikai szinten megélt vágyaira gondol pillanatnyilag, bár a félelemnél ott azért kijött, hogy a szívében lévő szeretett nő az, akire ő gondol, és itt pedig váratlan örömként már csak a testi sík jelenik meg. Jó, akkor lássuk, miután már látjuk, hogy azért elég sok minden az életében akörül forog, a szeretett nő körül forog, hogy akkor most lássuk azt, hogy ő milyen terveket sző ezzel a nővel kapcsolatosan. Ugye reménykedik, az egy dolog. Reménykedik a szerencsés fordulatban, váratlan örömet jelentene számára, hogyha találkozhatna vele, és egy új ciklust indítana el, de még ott is megjelent a távolságtartás, tehát kíváncsi vagyok, hogy milyen terveket
forral ő az agyában, mire gondol, milyen tervei vannak a szeretett nővel kapcsolatosan, milyen tervei vannak neki a szeretett nővel kapcsolatosan. Elsőként ugye az a találkozás jött ki, ami az előbb is a váratlan örömnél, tehát ő nagyon tervezi, nem csak örülne neki, hanem benne van a gondolataiban, a terveiben egy találkozás, és tervezi valószínűleg, nem azt tervezi, hogy bosszúságok érjék, hanem azt, hogy végre megszűnjenek a bosszúságok, és az ő magánya, és a szomorúság is elmúljon. De lássuk, mire vonatkozik itt a bosszúság. Mi az, ami ő neki bosszúságot okoz, vagy mit szeretne ő ezzel kapcsolatosan, mit tervez. Szerencsétlenség. Igen. Tehát ő azt szeretné, hogyha innen eltűnne az ő, illetve a ti kapcsolatotokból eltűnne ez a sok bosszúság, vita, veszekedés, és végre kisütne a nap, és örömteli találkozásban volna részetek. Lássuk, mit jelent itt ez az özvegyember. Ő egy idős hozzátartozó, vagy mire vonatkozik itt az özvegyember? Lássuk, hogy mi jár az ő fejében. Döntés, a bírónak miben kellene dönteni, szerelemtéren, miben. Annyit tudtunk meg az özvegyemberről, hogy valószínűleg ez őre vonatkozik, és hogy döntenie kellene a szerelem terén, és rengeteget agyal rajta. Arra nem kaptunk választ, hogy milyen típusú döntés, de feltételezem, hogy mit kezdjen, arra vonatkozik ez a döntés, hogy mit kezdjen a szerelmével, hogy megmerje élni az érzéseit, vagy valami más történjen. Lássuk, mit jelent itt a szomorúság, miért szomorú ő, mi miatt szomorú, mi a kevés, gondolom nem a szomorúság kevés. Azért kevés, mert kevés esélyét látja annak, hogy az ő gondolatai, reményei, azok valóra váljanak. Veszteség tudatban van, és így valóban nehéz megvalósítani ezt a reményét, hogyha ő ilyen veszteség tudatban él, a tekintetben, hogy ő egy kis örvendezésben legyen része. De azért ő nagyon kitart emellett a gondolatmenet mellett, és lássuk akkor, hogy lesz-e belőle tettek szintjén valami, mert azt látjuk, hogy ott van a szerelem, amiben döntést kellene hoznia, lesz-e döntés, mit fog tenni ő, fog-e tenni valamit ténylegesen, vagy csak megmarad a gondolatai szintjén. Az elkövetkezendő 1-2 hétben lássuk, fog-e tenni ténylegesen valamit, és ha igen, mit fog tenni, fog-e dönteni veled kapcsolatosan, tehát veled kapcsolatosan lesz-e valamilyen konkrét lépése, konkrét cselekvése, lesz-e döntés benne, lássuk, hogy lesz-e.
Elsőre azt gondolom, hogy nem túl sok minden. Bár itt van a szerencse lapja, ami ezt a jelenlegi beteges állapotokat azért kicsit felturbózza, pozitív irányba javítja. Itt van a halállapja, ami azt jelenti, hogy valamilyen hiány állapotban változás állhat be. Viszont ami következik utána, az sem biztos feltétlenül, hogy pozitív irányú lesz, de arra majd mindjárt rákérdezünk, mert ugye ez lehet az is, hogy meg lesz az a találkozás, és lehet más is. No, lássuk. Mi ez a betegség itten? Mi az, ami betegség? Lelki betegsége van neki, tehát teljesen bele van betegedve a jelenlegi helyzetbe, mert hogy úgy érzi, hogy ő akadályoztatva van, minden, az egész világ ellene van, de nagyon, és ezért gondol állandóan a szerencsére, a sors változására, hogy ebből a nagyon beteges, szörnyű helyzetből őt kirángassa. Mit jelent itt a tolvaj? Lássuk, mi az, ami ezt a szerencsét ellophatja tőle? De tolvaj a szerelmét viheti el, és tehát azt fordíthatja, ezt a pozitív, örömteli, szerelmes érzést változtathatja benne szomorúsággá. Hogyan változtathatja? Mi történne? Mitől változna ez ilyen szomorúsággá? Kivel? Igen, akkor változna szomorúsággá, hogyha valamilyen veszekedés tör neki, és amiatt, hogy egy gyermek miatt, vagy egy újrakezdés miatt, és emiatt ismét hazugságba kellene magát kevernie, és ez szomorúságot okozna mind neki, mind a szerelmének. Lássuk, mire vonatkozik itt a szerencsétlenség, itt a halál után, tehát milyen átalakulásra vonatkozik, vagy mi ez a halál, először azt nézzük meg, hogy mi ez a halál. Ez azt jelenti, hogy nem sok esélye van a találkozásnak, de lássuk a szerencsétlenséget. Hát, ha éppen mégis más jelent. A vágyakozást. Azt jelenti a szerencsétlenség itt, hogy lehet, hogy ő nagyon tervezi, nagyon szeretne találkozni az ő szerelmével, veled, de sok minden gátló tényező van az ő életében, leginkább a fejében, mert a gondolatok állandóan kijönnek, és csak megmaradnak vágynak, úgyhogy bár az agyában elképzeli, hogy milyen lenne a veled való találkozás, elképzeli, hogy az micsoda öröm lenne, milyen boldogság, egy ajándék lenne, vagy lehet, hogy már azt is elképzeli, hogy milyen ajándékot vinne neked, de ez csak megmarad megint, úgy tűnik, vágyakozás gondolati szinten, és nem nagyon lesz belőle tényleges cselekvés, legalábbis a lapok szerint. Hát remélem, hogy azért néhányatoknál
nem így lesz, hanem megtörténik tényleg a találkozás, ha már régóta nem láttátok egymást, akkor különösen, és akkor lehet, hogy tisztázni is tudjátok a helyzetet. Kívánom, hogy minél többeteknek legyen így. Köszönöm, ha itt vagy, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!